Mi van? Nem is kicsit. Figyelj rám, Neon! Ki beszél? Kelj föl, és menj abba a diszkóba, ahol mindig Balázs Palit játszanak. Oké, vettem. Annyira jó az a Balázs Pali, hát nem fantasztikus? Minden nyár után, mikor már nincs levél a pán. Szia, Neon! Nem veszek semmit. Én nem árulok semmit. Akkor meg? Az apád küldött ide? Persze. Aki meghalt? 25 évvel ezelőtt. Így is mondhatjuk? Basszus. Mi az? Mi lenne? Ha békén hagynál? Jó lenne mi? Ha nem mész innen? Megütlek? Ó, jaj, mindjárt bepisilek. A félelemtől? De lehet másként is. Hogy? Csak mi ketten, Neon. Ketten? Mutatok valamit. Most bekapom a fülcimpádat. Nem is rossz. Tudod, mi nagyon hasonlítunk egymásra, Neon. Mint két tojás. Mind a ketten. Rendszeresen járunk erre a helyre. Mindig itt ülünk. Mert táncolni már nem is vagyunk képesek. Csak hallgatjuk a zenét. És feltesszük magunknak a kérdést. És ezért vagy most itt. Tudod, mi a kérdés? Neon. Ki hallgat ilyet? Hát ez az, amitől én se tudok aludni. Most megyek. Még mielőtt belehalok. Már megint elkéstél, fiam. Mit szólna apád, ha látná, mi lett belőled? Szégyenkezne. Apád kis emberként kezdte. Ablakpucoló volt, mint ezek itt, de hamar ennek a cégnek a vezérigazgatója lett. És hatalmas tehetségeket fedezett fel a világnak, anyáddal az oldalán. Persze ez még azelőtt volt, hogy anyád férfivá operáltatta magát. De most nyomás dolgozni. Megyek már, nagybácsi. Wattos neon? Igen, én vagyok. Nesze? Írd alá. Ezt is. Dögölj meg. Kihívják az embert ide a francba. Halló? Halló? Te morfológust hívtad?
Apu. Ha választ keresel a kérdésre, nyomd meg az 1-es gombot. Ha tudni akarod, hogy mi az a vektor, nyomd meg a 2-es gombot. Ha piros kapszulát szeretnél, akkor sajnálattal közöljük, hogy pillanatnyilag nincsen raktáron. Ha tudni akarod, hogy kiküldöznek most, akkor nyomd meg a 3-as gombot. Kiküldöznek. Mondom, nyomd meg a 3-as gombot. Mi? Ja, jó. Nyomd már meg. Ha tudni akarod, hogy ki üldöz, állj fel és nézz körül. Basszus. Bizony. És most mit évő legyek? Várj a kezelő jelentkezéséig, és ő elmondja, mi a teendő. Mi? Szervusz, én Combine vagyok. Tájékoztatlak, hogy ezt a beszélgetést rögzítem. Oké. Na azért. Na menjél az öreg fazon szobájába most. Milyen fazon? Indíts. Mi az, hogy milyen fószer? Tudod, az a fószer, akivel az előbb beszélgettél. Menj ebbe az irodájába, és állj be az ablakpucolók közé. Érted? Neon. Gyerünk! Hát, öcsém, te nem vagy valami sóbert, Norbi. Na, benn vagy már? De hát már nincsenek itt. No, ez gáz. Akkor nincs más választásod. Ki kell ugranod az ablakon. Mász ki, és tedd meg. Na, ezt nem hűltem meg. Akkor tedd meg az apádért, Neon. Tedd meg a családért. Azok az emberek tehetségkutatók. Britney Spears csinálnak belőled egy perc alatt. Ez nem lehet. Miért pont én? Nincs is jó mellem. Az nem baj. Neki sem volt az elején, de hamar megoldották. Francba. Neon, olyan nagy a zaj. Ott vagy még? Vagy leugrottál? Hát nem volt csattanás. Ó jaj, remélem a telefonnak nem lesz semmi baja. Figyelj, Neon, tartsd egy pillanatra. Keresnek a másikon. Ebből elég. Na itt is vagyok. Itt vagy még? Neon! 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 Béna. Béna. A nevem Kovács Kokó ügynök. Érted? Nos, kedves Neon, úgy látom, nem vitte valami sokra az életben. A kétkezi munka láthatólag nem önnek való. Nagy csoportos kora óta figyeljük magát. Figyeltük, ahogyan a kör közepén énekelt és táncolt. Tudjuk, hány matchboxot lopott, és hogy a csendes pihenő alatt többször benézett az óvónéni szoknyája alá. Most biztos arra számít, ablakpucolóként fog dolgozni, ami meglehetősen hiú ábránd. De én más életet ajánlok magának, más az önjövője. Önnek nincsen egyénisége. Maga egy sztár.
Népszerűség, pénz és playback koncertturné. De mindenek előtt sármos, fekete napszemüveg. Ezt ajánlom önnek a jövő sztárjának saját öltözővel, és persze egy hónapos szolárium bérlettel. Tudjuk, hogy egy ember, akinek neve morfológus, a maga állítólagos apja, megpróbálja alattomos módon mindettől megfosztani. De nézzen csak a kollégáimra. Ők a Depi Gang, a pop együttes frontemberei, a legsikeresebbek a szakmában. Elég a munkából, Neon. Itt a barnulás ideje. Írja alá a szerződést, és már is elmehetünk mindebből a furcsa takonyzöld szobából. Ja. Szívesen elmennék a takonyzöld szobából. De nem lehetek sztár. 4 éves korom óta nem tudom behajlítani a középső ujjamat. Így nem tudok együttesben játszani. Játszania nem kell majd. Csak énekelni. Nem kell az a fekete napszemüveg. Nem vagyok sztár. Énekelni nem fogok. Nos, Neon. Ha nem éneklésre használja a száját, akkor ne használja egyáltalán. Sztárt csinálunk magából, Neon. Akár tetszik, akár nem. Lássuk, mit tesz a belülről barnító biogenetikus piercing állat. Ugye azt hitted, hogy csak álom? Fiam, nem nézel elég tévét? Ha akarsz találkozni velem személyesen, akkor gyere el abba a lerobbant épületbe, aminek mindig folyik a víz a tetejéről. Nem értem az egészet. Mit akartak tőlem? Azok tehetségkutatók, fiam. Keresik a buta és szép embereket, hogy popsztárokat faragjanak belőlük. Te is ilyen vagy, fiam? De erről még majd beszélhetünk. Rendben. Most tegyük le, mert magas lesz a számla. Megérkeztünk. Készülj fel a legrosszabbra. Értsd meg. Apád nagyon sokat változott. Szevasz! Neon fiam. Talán csodálkozol most, hogy néger lettem. 60 wattos neonnak hívnak. Nem. Nem hiszed, hogy én vagyok. Gyere. Üljél ide le. Igyál egy kis vizet.
Hosszú, furcsa bőrkabátot és napszemüveget hordok. Még éjjel is. Ja, látom. Ez a lepukkant lakás, az ócska bőrfotelek és a szakadó tapéta az otthonom. De ettől még mindig az apád maradok. Te szereted Britney Spears-t? Nem, Miért nem? mert mindig kidugja a nyelvét, amikor énekel. Pontosan erre gondolok. Valami nem stimmel itt. Nincs minden rendben a világgal. Folyton nézed a tévét, az MTV-t. Régen voltak ronda emberek is. Rondák és tehetségesek, de mostanra mind eltűntek. Felszívódtak. Ma már csak szép embereket látni. Tudod, mi lett a rondákkal? Meghaltak. Fogalmam sincs. Épp ezért kérdeztem. Ha valaki popstar akar lenni, akkor ma első dolga, hogy tetováltasson magára valamit. Meg magába rakat pár piercinget, vagy felpumpáltatja a mellét, és a másikat is, vagy kigyúrja magát. Szoláriumozik, epilálja a testét. Olyan ez, mintha egyre butábbá válna mindenki. Mindenki? Kivéve minket, Neon. Mert mi okosabbak, és ügyesebbek vagyunk, és vannak fegyvereink, meg telefonjaink. Igen, bizonyám. Néha talán szaggatottan beszélek picit. De majd hozzászoksz idővel. Ezt a gyógyszert szedem. A logopédusom írta fel. Ha beveszem a kéket, kicsit dadogok. De legalább a fejem nem fáj, és folyékonyan beszélek. Ha a pirosat veszem be, akkor kurvára szédülök. És megy a hasam heteken keresztül. Hékás, ezt nekem írták fel. Megmutatom a WC-t. Hello, srácok! Egy mobilt! Ezt a sok ócska gépet lomtalanításon találtam. Simogatnád még a nyakam? Persze. A gyógyszer, amit bevettél, nem a logopédusomtól van. Ez egy erős drog, amitől izgalmas dolgokat halucinálsz majd. Ez meg mit jelent? Azt, hogy addig járakolsz jó a kútra, amíg be nem lövik. Kukucs. Apu?
Ne játsz a tükörrel, fiam, mert furcsa tükör ez. Először piszkos lesz tőle a kezed, utána az egész tested. Ez tök jó. Tök jó. Biztos? Meg fog halni. Szerinted? Hagyjatok, most játszom! Ez fáj. Ez fáj. Halló, a mentőkkel akarok beszélni. Mindjárt kinyújfad. Halló, sürgős. Mondtam, hogy most játszom. Már nem bírja sokáig. Fasza ez a játék! Mi az, hogy nem tudnak jönni? Mondtam, hogy hagyd a tükröt. Elég szerencsétlen, de a fiam. Protekció. Fogd be, vagy kiváglak a csapatból. Kopasz vagyok. Most hazudjak? Le kell szedni a tetkókat. Mi a szar ez? Csak a piercingjeidet vettük ki. Ez sok tű. Remélem fáj. Ezen túl majd azt teszed, amit mondok. Az anyja. Morfológus, olyan éhes vagyok. Nincs valami kaja itt? Inkább kérdezd azt, mióta? Mit mióta? Eddig azt hitted, hogy most érkeztél, pedig valójában csak holnap után. Most elmagyarázhatnám ezt, de hogy őszinte legyek, nincs kedvem. Helyette inkább megmutatom az űrhajómat. Na mozgás! Szedd a lábad! Ez a roncs a hajóm. Elég régi darab, de hogyha nem tetszik, akkor eltakarodhatsz. Ezen a táblán van a neve, de nekem még sohasem sikerült elolvasni. Ide menekültünk a sok idióta elől, itt magunkban elhegezgetünk. A kis csapat, trigonometria, amper, relé és vajúdás. A többiek pedig combine és rotációs kapa. Annak a gyereknek pedig senki sem tudja a nevét. Most pedig lássuk a vektort, Neon. Trigonometria, hozd a hotdog sütőt. Dőj hátra. Most megsütjük a kis agyadat.
Ezt a szobát most festettük. Már nagyon lepusztult volt. Ez a szoba a Vektor előszobája. Kapu, átjáró, híd vagy bejárat. Talán már érted? Ennyire hülyének nézel? Tényleg ilyen nehéz elhinni? Az IQ-d 50-es. Úgy öltözködsz, mint egy házmester. A hajad, mint egy debilé. Úgy nézel ki, hogy arra nincs megfelelő szó. Ez az emberi butaság teljes betetőzése. Ez egy fotel. Hát persze, de ez nem a te hibád. Ha visszagondolsz gyermekkorodra, iskolai éveidre, a tudásra, amit kaptál, akkor rájössz, hogy nekik hülyékre van szükségük. Most bekapcsolom a tévét. Nézd meg a műsort, Neon. Emberek az utcán, autók a hídon, felhőkarcolók felülről. Ki néz ilyet? Téged elbutítottak, fiam. Neked azt mondták, mindig süt a nap. Pedig néha ilyen szar az idő. Tudni akartad, hogy mi az a vektor? Hát most elmondom neked. Ez csak egy jól hangzó matematikai kifejezés. Csupán ennyi. Olyan, mint a becenevek, amiket magunknak adunk. Mint a neon. Neon? Úgy érted, nem Neonnak hívnak? A valódi neved nem Neon, hanem Horváth Jenő. Mi viszont Neonnak hívunk, mert tudjuk, hogy így akarják, odafent. Azt viszont nem tudják, hogy mi nem tudjuk azt, amiről ők úgy tudják, hogy tudjuk. Ez a tudás, ami miatt menekülnünk kell folyton. De így legalább nem lettünk sztárok. A sztárokat már egész kiskoruktól fogva felkészítik a hírnév adta nehézségekre. A csecsemőkbe piercinget raknak, bőrüket barnulásra, szemüket tévénézésre kényszerítik. A tévéműsorokat visszafejlesztésre programozzák. Az első 10 évben ilyen olcsó science fiction filmeket kell nézniük. Ócska, mosógépnek tűnő robotokkal, melyek bénán nyúlkálnak az éjszakában. És aztán jöhetnek a horrorfilmek, fekete kábelek közt folyó fekete takonnyal, és persze a rózsaszínben világító kisbabákkal, nem is beszélve a brazil tévésorozatokról. Mit lehet ez ellen tenni? Ne nézd a tévét. Ha nem tetszik a műsor, mindössze annyit kell tenned, hogy fogod a távirányítót, és kiveszed belőle ezt. Nem. Ezt nem szabad. Ezt nem lehet. Akkor felfedeznek, Neon. Akkor felfedez Kozsó. Nem. Kozsó nem. Csak Kozsó ne. Várj, Neon, várj! Vedd ki a hotoksütőt! Vedd már ki! Utálom Kozsót! Engem nem fedez fel! Senki se fedez fel! Se Kozsó, se más! Utálom Kozsót! Mind utáljuk őt. Shy Guys, Neon és Britney Spears. Britney Spears! Mizu is.
A vállamról a kezed! Vedd le inkább! Azt álmodtam, hogy tudok táncolni. Mutasd meg! Ez itt egy táncterem. Nem valami extra, de most megteszi. És van benne egy elég jó CD lejátszó. A táncodat megnézzük és pontozzuk egy 10 pontos skálán. Sőt, én magam leszek a táncpartnered. Zavar? Nem számít. Kezdjük. Júj! Ez a tánc kicsit agresszív, de nekem tetszik. Morflókus táncol Leonnal! Bocsássa meg, nekem a világ, hogy szeretem a hegedű szavát. Bocsássa meg, nekem a világ, hogy szeretem a magyar muzsikát. Húzzad hát, öreg cigán, a fülembe húz. Muzsikál, de nékem, hogy a szívem mégsem fáj. Bocsássa meg, nekem a világ, hogy megsiratom a romantikát. Tiszteltetem az elektronikát, a művirág nem igazi virág. Húzzad hát, öreg cigán, a fülembe húz. Muzsikál, de nékem, hogy a szívem mégsem fáj. Volt egy nagy-nagy szerelmem, úgy ott hagyom. Asba rúgtalak. Vettem észre. Hát fiam, ezzel a tánctudással a helyedben én nem igazán mernék dicsekedni. De azért el ne bőgd magad. Akkor ropjuk! Kék a szeme, arca csupa derű, vár a szöveg. Javítassuk már meg ezt! Már megint elment a kép, csinálj valamit, Combine! A vállra kerül, a szerelem nem kerül. Mit balettozol? Ez nem a hattyú halála. Na, kezdődhet a móka. Gyerünk! Mozgást ne nyomd a tanya szomorító! Max 3 pont. Na, hogy tetszett a táncom? Hitvány popstar lennél, Neon. De nálunk ez előny, így legalább majd beillesz a csapatba. Jól rádiasztettem, mi? Kicsit. Na, mindegy.
Lefagyott? A Windows? Le. És mi ez a sok zöld izé? Azokat betűknek és számoknak hívjuk. Talán már hallottál róluk. Régebben normális képeket lehetett itt látni, de amióta Combine egyszer veszített passziánszban, semmi nem működik rendesen, és kicsit horpat is az összes monitor. Hé! Kezd egy turmixot? Aha. Aztán... Tudom ám, miért nézel ilyen hülyén? De nincs ezen mit szégyelni, Neon. Én is csak itt a hajón tanultam meg olvasni. Jó, mi? A kedvencem. Téli szalám is. Ez az egyetlen kaja itt, meg a sok rohadt műszli. Érdekel a véleményem? Mármint a kajáról. Itt a hajón. Szerintem totál szar az egész. Miért nem lehet itt rendes dolgokat enni? Meddig kell nekünk még műszlit enni? Persze, a türelem tornaterem. De hát akkor is Neon. Te talán követelhetnéd aputól, hogy vegyen egy szakácskönyvet. Hagyjál békén. Kés beszari. Csak ez a baj, vajúdás. A kaja? Nem. Van még más is. A többiek a csapatból nem értékelik a tehetségemet. A zsenim. A költészetem. A múltkor is. Azt mondták, hogy csak szóvic. Gyűlölöm őket. És a kis Neon. Az csak egy kis seggfej. Seggfej! Ugyanolyan beszédhibás. És olyan idióta. Mint az apja. Ez azért túlzás. Nem gondolja? Okés. Akkor visszaszívtam az egészet. Csak kaját kérek, meg egy közmondásgyűjteményt. Találós kérdéses könyv, rendben? Nem, mondtam, közmondás. Senki sem ért meg. Bocsánat. Ez egy forgalmas utca, Neon. Ráadásul akárhányszor erre járok, az összes ember valami érthetetlen ok miatt mindig a forgalommal szemben halad. Hogy miért van ez? Mert az emberek hihetetlenül hülyék, Neon. Teljesen idióták, szinte már annyira, mint egy közlekedési rendőr. Mi viszont tudjuk, hogy valójában mi megyünk a megfelelő oldalon. És mivel nagyobbak és erősebbek vagyunk, és van susogó bőrkabátunk, ezért leszarjuk mindezt. És csak egyszerűen fellökjük őket. Lassan majd hozzászoksz ehhez. Én is piros ruhát húzzak, hogy rám figyelj? Lehet róla szó. Állj! Hol a szőkenő? Előtted. Ő az a tehetségkutató, aki téged énekesi pályával fenyegetett. Csak az előbb szőkenőnek öltözött, hogy ne ismert föl. Hogy csinálta? Fogalmam sincs. Gondolom sokat gyakorolta otthon, de nem is ez a lényeg. A lényeg, fiam,
hogy ő egy veszedelmes ember, közveszélyes tehetségkutató. Mindenkit, akivel eddig találkozott, azt könyörtelenül fölfedezte. Figyelj rám, Neon! Én utálom ezt az embert jobban, mint hinnéd, annyira, hogy arra nincsen szó. Sem több szóból álló kifejezés. De miért? Mert még egyet sem találtam ki, bár egyszer eszembe jutott egy egész jó. Elmondanám, mert fasza, egyenesen király. Csak szerintem félsz, hogy hangzik. Miért? Honnan tudjam, hogy miért félsz? Különben egyre kevésbé tudom pontosan, miről is beszélünk, fiam, de se baj. Ez az ember már a múltam része. Ő egy gonosz, ravasz és nagyon intelligens ember. Szerencsére te, Neon, nem hasonlítasz rá egyáltalán. És a hátba vágnám? Egy szenes lapáttal? Jó ötlet. Szerintem rögtön próbáld ki. Ne várj! Kész a műzli! Na fogjad, ecsém! Reggeli helyett takony! Na nem, mintha bárkit érdekelne, de nekem ízlik. Ja, mert te egy tapír vagy. Tudod ki a tapír, Amper? Te vagy az. Meg a családja. És neked van családod? Sőt, az apukáját te is ismered. Hát éppen ez az. Pontosan! De van itt egy pár kérdés. Morfológus, hogy lehet fekete, ha te fehér vagy? He? A szoláriumtól? Nem hinném. Na figyelj. Vagy például, hogy van az, hogy ő most a kabinjában ül, grillcsirkét fal, mi meg itt ülhetünk, és ehetjük ezt a higított tehényszart bádogedényből, érted? Bádogedényből. Fogd be, tapír! Én azért szeretem, mert a dobozában vannak játékok és matricák, és azért is, mert Linoleum maga készíti. Jól van, na van más kérdésem is. Például, ha ő olyan hihetetlenül okos. Akkor hogy lehetsz te? Ilyen hülye. Bagoly mondja. Na mit mondasz? Micsoda? Azt a nem jóját. Te tényleg? Hát, kegyetlenül lassú vagy. De hogy ennyire? Azt rémálmomba se gondoltam volna. Te nem eszel vajúdás? Úgy tesz, mintha nem tudná, pedig... Már hetek óta koplal, mert nem hajlandó műzlit tenni. Soha többé? Jó volt ez a grillcsirke, csak egy kicsit kevés volt. Na gyerünk! Indulnunk kell. Hová? Linoleumhoz. Hotdogsütők beindítva, pizsamák fellövésre készen, altatás megkezdve, szép álmokat mindenkinek! Mit hagytunk otthon? Ott maradt Neon napszemüvege. Ha ennél lassabban mennénk, leállna a motor? Elhiszed? Na hát, Mi az? oda jártam régen. Oda vittek balettozni. A nevelőszüleim nem akarták, hogy tovább tanuljak. Azt akarták, hogy táncoljak. És hogy sokat tévézzek. Rosszabb is történhetett volna. Például mi? Felfedeznek. Téged kerestek?
Igen. És hogy úsztad meg? Az egyik ujjam. Mi? Elfogyott a benzin. Neon, innen gyalog megyünk. Szóval még mindig haragszol, hogy lehánytam az űrhajódat? Igen, de fontosabb, hogy mindjárt találkozol Linoleummal. Linoleummal? Ő a nagyanyád. Miért megyünk hozzá? Pont most. Mert látja a jövődet és ad sütit? A világ jövőjét is látja? Nem a jövő a lényeg, Neon. A jövő egy kalap szar, de a sütemény nagyon finom. És magasan lakik? Igen. Vagy csak lassan megy a lift? Kezd fogni az agyat, fiam. Mondtam, hogy én csak az ajtót mutathatom meg. A kilincset találd meg magad. Szervusz, Neon. Már vártunk. Morfológus, ülj csak a cipős dobozra. Neon, gyere velem. Paranormális óvodát is fenntartunk. Ebből már kinőttél? A kanalakat a menzáról lopom. Műanyag tálcákról. Szerintem ezért utálnak engem a konyhás nénik. És mivel leszel? A villákat meghagyom. Mi bajod a kanalakkal? Semmi, de ha a menzás penótra gondolok, maguktól elhajlanak. Próbálj csak ki. Így nem marad elég kanál? Szerbusz! Érzem, hogy te vagy az unokám, Neon. Honnan tudod? Látom! Tükröződik az arcod a sütőajtóban. Ravasz kis trükk, mi? Én magam találtam ki. Jó. Jó képű srác vagy, Neon. Kár, hogy nincs bőrkabátod, telefonod, és nem mondasz igazat. Nem hazudok. Meglátjuk. Nem én voltam. Lódítani fogsz, megmondtam. Bár a lottószámokat is így látnám. Morfológus volt. Ó, ha én verném le nálad a te vázádat, én is azt mondanám, hogy morfológus volt. Látom a jövődet, Neon. Ennyire jó vagyok. Hú. Nem fest valami jól? Jártál rendszeresen iskolába, Neon? És? Milyen volt?
Tanultál külföldiül? Nem, miért? Az hogy van? Tudod, mit jelent? Az a felirat ott, az ajtó felett? Mit? Hát éppen ez az én sem tudom. Szerintem azt, hogy konyhajtó latinul. Vagy mondjuk kijárat a konyhából. Út a szobába, lyuk a falon. Nézzem, mit változtál. Benézek a szádba. Rendben. Tudod, Neon, nem is a váza miatt haragszom rád, hanem Hanem miért? 20 év alatt egyetlen képeslapot sem küldtél. Nem volt otthon bélyeg. Ugyan, Neon. Az a lift, amivel feljöttél, nálad is megáll. Hogy? 2 emelettel lakok fölötted, Neon. Nem mondd, hogy mindig lecsúszott a kezed a gombról. Mi vicces? Semmi csak. Az előbb levertem a vázát, és most ropog a sok virág a talpam alatt. Neon, figyelj rám. Amit mondok, fontos lesz. Akkor most koncentráljak? Szerinted menni fog, Neon? Én dohányzom, Neon. Nem szívok sokat, de azért elpefékelek itt egymagamban. Szeretem a gyerekeket látni. Keresztrejtvényt fejtek, és néha hallgatom a rádiót. Ennyi? Nem, Neon, mást is akartam mondani. Gondolkodtál már azon, hogy apád miért tűnt el 24 évre? Hogy miért nem hasonlítasz rá? Vagy aki üldöz, miért üldöz nagyon? Furcsa dolog a családfa, Neon, és nem biztos, hogy én fel tudnám rajzolni a tiédet. Márpedig amíg így van, akárhogy is szeretnéd, nem mutatom meg neked a családi csokis kuglóf receptjét. Nem adok ezért neked mást, Neon, csak kihűlt, száraz tejasüteményt. Bizony. Ja. Jut eszembe. A film végén meg fogsz halni, apádat meg mindjárt elkapják. Jó étvágyat kívánok! Hogy nekem nem hoztál sütit, az bunkó, tirpák dolog. Jönnek már! Mi van? Jé, cickány. Cickány! Mit mondtál, Neon? Semmi, csak ott volt egy cickány. Az meg mi? És? Meg volt sütve? Nem hiszem, mert olyan szőrös volt meg minden. És ha megpiszkálnánk egy battal?
Jó ötlet, de már elment. Na most már elég? De Amper... Bocs, morfológus. Hú, karog a gyomrom. Kibüfögött! Mit mondtál, Neon? Csak hogy nagyon éhes vagyok. Micsoda? Na mi van? A süti nem volt elég? De csak egy kicsit száraz volt, meg éget volt a széle. Én a helyedben befognám, Neon. Jó van, na csak mondtam. Na most már elég? Hú, déjà vu. Mi van? Mit mondtál, Neon? Olyan déjà vu érzésem van. Mi történt? Na mi van? Az előbb úgy tűnt, mintha kétszer jöttünk volna be az ajtón. Miért jöttünk volna be kétszer? Biztos elsőre nem sikerült. A kutya meg a mája. Mi az? A déjà vu hiba a vektorban. Ilyenkor mind megijedünk és kiugrunk az ablakon. Az anyja! Ejhó! Neonnak déjà vu-je volt, ugorj ki az ablakon! Most! Ajaj! Rohadt Windows! Nem tudunk kiugrani! Most mind itt fogunk megkepedni! Nyugalom! Egy telefont? SMS-t akarsz írni? Inkább telefonál. Combine! Mit akartok? Nem tudunk kiugrani az ablakon. Inkább elbújnánk a WC falban. Hol a WC? Nem tudom. Ilyes. Pisilnem is kell. Elbújok. Te meg keres meg. Szag alapján arra? Neon. Itt van ez. Ezzel majd lövöldözgess össze-vissza. És hogyha legközelebb megint játék közben zavartok, akkor nem veszem fel a telefont ahhoz, amit mondok, morfológus! Üzenet rögzít! Bunkó. Ibi a budgetkedő áron. Morfológus? Indulj le. Jó van, megyek már, megyek. Combine bezzeg otthon játszik. De miért lefelé megyünk? Felfelé nincs közelebb? És morfológus, most hazamegyek már. Csend legyen már, ne pofázzatok. Békébe. Gyerünk, Tikonmetria, menjél már lefelé. Nem vagyok én pókember. Jaj. Jaj. Anyádat, morfológus. Egészségedre! Hé, köszöntött a WC fal! Jaj! Fogják a Neon nyakát! Morfológus! Jól vagyok, csak tele van a ruhám bakolattal!
Morfológus, kölcsönadjam az ingemet? Inkább ne! Menjetek haza! Jó! Otthon találkozunk! Lövöldözni akarok! Nem lehet! Vajudás! Te barom! Szervusz, morfológus. Kicsit meghíztál. Na nem már! De rá se ráncs. Nem jó rajtad feküdni! Szevasz. Nem! Mit akartok? Szevasz, Combine! Vajudás! Nem tudod, melyik utcán szoktunk a gonoszok elől menekülni? Ja, azt hiszem kicsit áttévedtem, meg apró pénzre kellett váltanom a tehetségemet, hogy telefonálni tudjak, érted? Paraszt, fogadjunk megint zabálni Nincs indultál. itt kajád a Na takarodj a sehol. lepusztult tévéboltba, de berúgdám az ajtaját. Oké, és csá! Mit akartok? Én vagyok a trigonometria. Lövöldözhetek? Szerinted lövöldözhet Neon? Hagyjatok a hülyeségekkel, vesztésre állok passziánszban. Most nem. Miért is nem? Mert én azt mondtam. Ja, Elég volt. Irány a tévébolt. jó van, na. Csak rohadt bunkót! Bedeszkázzák itten a bejáratot. Ez meg már csönget is. Meg se várja, hogy beérjek, tiszta tapló. Kapa! Fölveszed? Szevasz, vajudás. Biztos megéheztél. Kérsz egy kis műzlit? Mi újság? Hagyja békén! Bocs. Fölvennéd? Az anyja! Ennyi. Anyádat, lövöldözkest! Rögzítőre van kapcsolva. Csá, trigonometria. Vajudás! Hol van Combine? Hát tudod, Combine már az örök búzamezőkön kaszálgat. Én meg itt ülök az öletben, és suttogok az orrod alá. Megtaperollak, miközben alszol. Az ölemben? Mi? Úristen! Bizony, trigonometria. Miközben te a hotdog sütőtől azt álmodod, hogy egy tévékkel teli boltban nekem telefonálgatsz. Hát hiába. Csak addig nyújtózkodj, ameddig a tarkód ér. Szevasz, Morfi! Mi újság a műzli fronton? Mondd csak! Nem lett volna jobb mégis rendesen etetni minket? Bunkó! De így legalább majd végre megtanulhatod, hogy kicsi a bors, de szar az íze! Te nem szereted morfológust? Becsapott minket! Átvert! Azt mondta, elmondja a titkot a Vektorról! Erre kiderül, hogy a Vektor csak irányított szakasz! Nem igaz, Vajudás mást is mondott.
Mást? Ki a francot érdekel? Ugyanolyan tök kopasz vagyok, mint ő. És mivel egy rohadt borotva sincs a hajón, én még hülye szakát is hordok. Nincs baj a szakállal. Hagyjuk trigonometria. Éhes vagyok, és hotdogot akarok sütni. Méghozzá hotdog sütővel. Úgyhogy most kihúzok egyet Amper fejéből, aki a metaturbinális puszkantyú elégtelensége miatt pofára fog esni. Ajaj! Jaj. Jobb kétszer pofára esni, mint egyszer mellé. Vajudás, egyél inkább gofrit. Hogy mit? Hol van itt Goffri? Csak hotdog sütők vannak a hajón, de azt is mindig valakinek a fejében tartjuk. Nem. Én most hotdogot akarok. 2. Úgyhogy itt az időrelé ébresztő. Kikorán kell, nagyokat nyel. Rendelj pizzát. Ne pofára. Ne pofára. Hát ennek már eső után. Köpönyek. Tök bunkó vagy, vajudás. Trigonometria, te nem látod? A fától a vektort. És ha már itt tartunk, morfológus kedvencét sem látod éppen. De hadd mondjak el róla egy apró érdekességet. Hogy van az, hogy mi már 9 éve élünk műszlin, ő meg csak megjön és már is sütit eszik? Linoleumnál. Na? Talán annyival jobb volna? Egy nagy szart! És mégis mi van? Ő morfológus legjobb pajtása, sőt, ő a főszereplő. És nekem ebből elegem van. Nézd csak meg! Ahogy ráközelít lassan a kamera. Csak azt akarom, hogy beismerd. Neon. Tök béna. Igen? Nem. Csak vicc volt. Aki másnak vermetás, szemét rohadt vajudás! Telefon. Fáj. Közöd! Kretén. Néztél már ki magas épület ablakából? Feltűnt már innen minden milyen kicsi. De ha ott lent állsz, akkor minden egész más. Kurva nagy. Viszont te, ahogyan ott ülsz, hátul összebilincselt kézzel, apró vagy és szerencsétlen, ahogyan azon töprengsz, mit mondasz majd neki. Engem a frász törne ki a helyedben, legfőképpen most. De hát nézd, meg magad a félrecsúszott fejhallgatóddal, morfológus. Vajon mit szól majd így a mi kis neonunk, amikor megtudja, hogy apukája magát belövi, túladagolja? A kis neon ma még nem is álmodhatna szörnyebbet, de már is felébred. Amikor a hulládat azonosítja itt, a mi padlószőnyegünkön. Az apukáját, akiről menet közben kiderült egy-más megutálja, az apukáját, aki persze soha nem is volt sztár. Öregszel, morfológus, öregszel. Mint a bikaszar. Nézz a tükörbe. Ugye látod már? Rusnya vagy, mint a társam, morfológus. Nem is lehetsz már sztár? Mindent hallottam. Mihez kezdjünk most, Combine? Játszhatnánk akár, de sajnos ott van a jelszó morfológusnál. Morfológusnál? Ezt abba hagynál? A hülyeségedet már kijelzi. A számítógép is.
Itt, meg itt. Az a fasz morfológus meg kell, hogy mondja nekünk a jelszót. Miért nála van? Ha visszakérdezel és okoskodsz, szájon váglak, de nagyon. Ha tovább folytatod és csak a számat tépném, seggen csókolhatsz. Ez meg kellemetlen. De a jelszót nem tudjuk se te, se én. Csupán morfológus. Akkor találjon ki valami jót. Ez az. Zsaroljuk meg. De őt megzsarolni? Morfológust? Te meg mit okoskodsz? Most lökjem neki a sztáros dumát. Ezt a sztárost itt felejtsük el. Itt az ideje, hogy eláruld, miért hozattad. Ide. Áruld el. Mindenki. De a kínzást azt most már folytatnunk kell. Már egészen belejöttem. Morfológus vagy, megmondod a jelszóimat? Vagy kihúzlak? Na, hogy döntesz? Állj! Még kérdeznem kell valamit. Neon, ez nem tréfa dolog. Tényleg? Nem tudtam, de nem lehetne mégiscsak talán... És miről dumálsz? Linoleum. Azt mondta, hogy a családfám. Tudod, az az izé, amit lerajzolsz. Lerajzolsz? Mi? Miről beszélsz? Mennem kell. Nem értem. Én sem. Neon, te baromságokat hablatyolsz már egy órán át. Neked orvoshoz kéne menned. Morfológus fia vagyok. A beszédhiba nálunk családi vonás. Mi? Hát a beszédhiba. Olyan családfa dolog. Nem, az nem lehet. Dehogy nem. Hisz ő az apám. Nem, Neon, ez nem igaz. Nem lehet az. Miért? Neon, ez is sok most. Morfológus csak a süti miatt vitt oda, a linoleum is csak egy öreg lány, még a süti ízlik is. Felejtsd el! Telebeszéli a füled, aztán meg szépen teletömi a szád. Azt hiszed, ez az igazság. De nem az. Úgy értem, fogalmam sincs, mi van. Morfológus sokkal okosabb, mint én. És tud valamit, amiről nekem fogalmam sincs, és meg kell tudnom, mi az. Ezért kell most indulnom. Miért? De hát épp most mondtam el. Ja? Itt mindenki elmebeteg? Te meg mit művelsz? Megyek veled. De minek? Minek? Mert a kedvem tartja így. Amúgy is mi közöd van hozzá, hogy mit teszek? Tudod, mi vagy te, Neon? Egy ótvaros nagy segg. És ha valami nem tetszik, akkor magad bármikor kitörölheted. De hát te nyilván eddig is ezt tetted. Na, mehetünk? Talán elragadtattam magam egy kicsit az imént. De hát a mi kis beszélgetésünk része ez is. Sosem árt, mielőtt valakit megölsz. Engem megöl. Micsoda szó ez. Ilyen szuper barátok közt, mint mi ketten, de talán megbocsátod most nekem ezt a kis nyelvbotlásomat. Mindent tudok ám rólad, a múltad is tudom már, és tudom már azt is, meddig üldögélsz holnap a klotyón. Így hát érted talán, hogy minden ellenállás haszontalan. De hisz el sem magyaráztam még neked, hogy miért hoztunk ide. Tudod, hogy miért vagy itt? A választ. Úgy sem mondanám el neked, még ha könyörögnél se, ez azért égő. És az nem túl jó. Oké,
Van egy rossz hír. Nincs meg csak puska. A szar. Nagyon szar. Neon. Megeszik még a puskánkat is. Kéne most egy helikopter. Szerinted mondjam meg neki? Talán nem neked kéne ezt csinálnod. Ne szólj bele. Na csá. Hülye morfológus. Kinek kellett ez? Kinek kellett? Ide figyelj, morfológus. Őszinte leszek most. Hozzád. Az agyamra mész. Ez igaz, bizony, de valahogy a tested szaga az csábít. Ahogy izzadsz, nagyon beindít. Pedig ezt nem tudja senki. Tényleg abszolút senki. A többiek úgy hiszik, hogy a lányokat szeretem, még anyám is. De ez titok, érthető? Meghalsz, ha elárulnád. Meghalsz úgy, mint hogy is hívják, mint a pinty. A pinty! De ha szájon csókolnál, örökké a tiéd lehetnék. Hát nem érted? Kell nekem egy csók. Csókolj most rögtön szájon, mert már nem bírom tovább. Vagy Neon megtudja, hogy mi az igazság. Morfológus, kelj föl! Gyerünk, gyerünk! Úgy mozog, mint egy lajhár. Béna. Gyerünk, Neon!
Geometria! Oterem! Buráját! Gondolom azért fájt? Morfológus. Akartam kérdezni pár... A kérdéseket, fiam, itt nem te teszed fel. Neon. Előbb vagy utóbb te magad jössz rá, hogy én is. Hogy nagy különbség, hogy a csapba szarsz, vagy a szarba csapsz. Mit akartok? Na vajon? Ozonját, te nem nyifontál ki, haver? Rossz a vonal? Hívjál vissza! Van egy fülke, a metrónál. Anyád. Most még meglogtak. Elég bénák vagyunk. Elkapjuk őket a metrónál. Akkor nyomás. Most elkaplak. Téged keresnek most. Neon, tudnod kell valamit. De talán bajba sodor. Ha elmondom most. A vér szerinti apádról semmit sem tudsz. Egyáltalán semmit. Mi van? Mi a franc ez? Ez ő lesz! Nem mondhatja meg? Hát nem! Kedves Neon! Kus, Neon, kus! Ugye nem mond el semmit? Most kiborult a Billy. Még nem mondtam el neked valamit. Miért gondolod, hogy érdekelne? Mert meg akarod tudni, hogy ki vagy. Horváth Jenő vagyok. És én szerinted ki vagyok? Segítek. Az apád. Hát persze. Nos, az apádra ütöttél. Édes fiam!
佛山無影腳！可惜你知道得太遲啦，而家都未遲。佛山無影腳！A vért ne rám köpd ki!我睇你仲掂出無影腳！ Na gyere, te szerencsétlen üledék! Szégyent hoztál rám. Most megkapod érte a jussad. Én az igazat mondtam, Neon. Morfológus az anyád, ezt elhiheted? És ki az a tehetségkutató? Neon mielőtt megszülettél, Linoleum megjósolta, hogy te leszel a kiválasztott. És végül igaza is lett. A lábad már 4 éves korodban 46-os volt. És ülőken nélkül ültél a WC csészén. Bármi, amihez hozzáértél, összetört, és az óvodában elhajoltál a repülő hógolyók elől. De még így is sok minden van, amiről még nem tudsz. A bölcsességemet buddhista képregényekből veszem, és az apád sem én vagyok. A vázát Linoleum verte le. Mindenkivel ezt csinálja. Vajúdás szóviccei pedig egyszerűen szarok. Senki sem ért meg. Figyelj, Neon! Trigonometria drogfüggő és a falakon rohangál, amikor belövi magát. Combine pedig, mielőtt hozzánk került, lelki segélyszolgálatot vezetett. Mit akartok? Az igazi apád pedig személyiségzavarokkal küzd. De most vissza a metróhoz. És te ki vagy? Az anyád. Az anyád. Az anyád.
Én az igazat mondtam, Neon. Morfológus az anyád, ezt elhiheted? Plasztikai sebészek. Operálták át, Neon. A nevem... Horváth Jenő! Kérem, azonnal hagyják el a biztonsági sávot! Ismétlem, azonnal hagyják el a biztonsági sávot! Készítsék elő jegyeiket vagy bérleteiket, mert a kijáratnál ellenőrök dolgoznak. Köszönjük! Mi az a Matrix? De csak kölcsönadom! Mindenki látta, hogy csak kölcsönadtam! Edző! Szevasz, Neon! Épp rohanok, de azért csak beszélj! Morfológus azt Mondja, igyekezzé! Halló? Itt vagytok még? Persze, csak épp dumáltunk. És te? Kicsit zajos, nem tudnál egy csendesebb helyet keresni? Morfológus szerint beszélned kéne az igazi fateroddal. Szerintem megbeszélhetnétek ketten a dolgot, még mielőtt tudod. Elfolyulnának a dolgok. Hello? Neon? Neon? Menj fel a harmadikra! A faterod ott lesz a 303-asban! Már ott vár! Bum. Piros. Hát, fiam. Az eszedet nem tőlem örökölted. Bazd meg! Halott. Hát ennyit rólad, fiam. Szerbusz, Neon. Ki vagy te? A nevem Konrád Lorenz. Én vagyok a bölcsész. Én osztom az észt. Monumentális gondolataim manifestációi, melyek mondatok formájában realizálódnak, limitált mentális képességeid számára nem mind akceptábilisak. Dialógusunk kontinuitása így megszakad. Nem jön létre az argumentumok szintézise. Mi van? Mit keresek itt? Jó kérdés, de messze nem a legrelevánsabb. Érdekesebb talán, hogy mit keresek én itt egy görgős székben. Ágy, asztal és étel nélkül. Sőt, feltűnhet akár, hogy nincsen részletes tévéújságom sem. De ami feltétlen figyelmet érdemel, hogy mindezen kérdések alfája és omegája nem lehet más, egyedül csak én. Nem válaszoltál a kérdésemre. Tényleg? Érdekes. Mi is volt a kérdés? Ki mondta, hogy a kérdésedre válaszolok? Ha nincs mit mondani, mondd hosszú körmondatokban, latin szavakkal teletűzdelve, hát ha nem veszik észre. Elmebeteg! Elég volt! Elmebeteg! Az rendben van, hogy itt tévézel, meg a székedben alszol, de valami csak nem stimmel. Pontosan. Egy dolog van, amire már évtizedek óta nincs megoldás.
Ez pedig már lassan az őrületbe kerget engem. Nem tudom behajlítani az ujjam! Elég volt! Beszarás! WC. A probléma a WC. Hagyjuk. Itt van ez a golyóstól például. Ez egy fantasztikus találmány. De mit kezd vele az ember papír nélkül? Amikor ezt a szobát terveztem, odafigyeltem a legapróbb részletekre is, mint a sok tévé, a felvixelt padló. De sajnos be kell ismernem, hogy a tervek készítésekor részeg voltam, mint a disznó. Így történhetett, hogy egy dolog elkerülte a figyelmemet, na de zsenialitásom megkérdőjelezhetetlen még akkor is. Ha az én hibámból kifolyólag nem rendelkezem a szoba egyik nyílászárójába illeszkedő kulccsal, pedig már nagyon szeretnék bejutni abba a helységbe. A WC. Hagyjuk. 5 perc 47 másodperccel ezelőtt te golyó általi halált szenvedtél egy fegyvernek látszó tárgy golyónak látszó lövedéke által, mely áthatolva a perseverális lebenyen aortális diszfunkciót okozott. Most mégis itt állsz előttem papi maskarában, mintha nem is lett volna más ruha a jelmezboltban. De ez még így is sokkal szerencsésebb, mintha húsvéti nyuszinak öltöztél volna, rózsaszín füleid lobognának a szélben, kapafogaid pedig kilógnának a napszemüveg alól. Akkor meghaltam? Kedves Neon fiam, bár így lenne. De a helyzet sokkal komplikáltabb, ha te vagy a kiválasztott. Kiválasztott? Na azért annyira ne rohanjunk előre. Te még meg sem születtél, amikor én már feketeöves szinten nyomtam az agykirály, katonásat, meg az ecpec kimehetszet. Ha most meghalsz, dicsőségesen vonulsz be a történelembe, és arcodat még évtizedek múlva is mobiltelefon logóként töltik le az internetről. De választhatod azt is, hogy visszatérsz, és feltámadásod után szupermenként röpködhetsz a vidéki templomok fölött. De ha mégis így döntenél, figyelmeztetlek, hogy arra vigyázz, mikor lepereg előtted életed filmje, amit látsz, ne egy öncélú, speciális effektekkel teli 2,5 órás akciófilm legyen. Nem tudom eldönteni, inkább fölhívnám a nagymamámat. Irgum-burgum, ha így folytatod, nagyon morcos leszek! Inkább akkor elmesélem a teknős béka és a skorpió meséjét, amit tegnap láttam a televízióban. Egy szép napon a skorpió megkérte a teknőst, hogy vigye át a folyón. Nem viszlek, mert megölsz, mondta a teknős béka. Nem öllek meg, válaszolta a skorpió, mert akkor én is meghalnék, majd ízelt lábával nagyot dobbantva követelte, hogy a teknős vigye át a folyón, de az még egyszer visszautasította. Ekkor a skorpió sarkon fordult, és sértődötten azt mondta, jól van, bazd meg, akkor átmegyek a hídon. Zseniális! A történet tanulsága pedig, hogy ha kérni szeretnél valamit, mindig mondd azt, hogy légy szíves. Na ne! Ezzel eljutottunk az igazság pillanatához, amikor döntened kell élet és halál között, és ez végleg meghatározza a sorsod. A 2 ajtó. Az egyik a bal oldalon, vagyis neked a jobb oldalon, a másik ajtó a jobb oldalon, illetve neked a bal oldalon található. Ez a 2 ajtó sorsod záloga. Választásod teljességgel szabad, de döntésed végleges. A jobboldali ajtó mögött a WC-t találod, benne a toalettkacsával. Ha viszont a baloldali ajtón mész be, akkor az előszobába jutsz, és találkozhatsz a feleségemmel és a kutyámmal. És meglocsolhatod a virágaimat a rózsaszín öntözőkannámmal. Nocsak. Hát még mindig nem fogtad fel, hogy azon az ajtón csak a lakatos segítségével tudsz kijutni. A kiválasztott a zárt WC ajtón is átmegy. Szakadj meg! Nem.
Mi van? Vaktöltények. Tudom, hogy ott vagytok valahol, hogy hallgattok és tűrtök, nap mint nap, még ha nem is mindig tudtok róla. De eljöttem, hogy segítsek, hogy elhozzam a világot, ahol a zene nem lakodalmas, a mozi nem multiplex, a mosópor nem intelligens, és a telefonod nem hazudik, szavak nélkül. Egy világot, ahol a hűségről nem a nyilatkozat jut eszedbe, és a kávé nem a legtöbb, mi adható. És hogy tisztán lássatok, adok nektek testvért, aki nem nagy, és világot, ami nem való. De most leteszem a telefont, mert elfogyott az apróm, meg biztos más is akar telefonálni. A többi már rajtatok múlik. Közöttetek járok, illetve néha repkedek, mint Batman! Faszom, ne énekelj! Ki engedte meg, hogy énekelj? Menjünk! Kosolnám, csak kosolnám. Peti hallgatott sütőt, vedd már ki! Utálom kapcsolt, engem nem fedett fel, senki sem fedett fel, sem Kossuth, sem más, utálom Kossuth. Britney Spears. Na? Vadfalókus! Jó vagyok, csak tele van a ruhám vakolattal! Vadfalókus, kölcsönadjam az ingemet? Nem! Inkább menjetek haza! Jó! Hát tudod, Combine már az örök púzamezőkön kaszálgat. Én meg itt ülök az öletben, és suttogok az orrod alá, meg taperollak, miközben alszol. Neon! Olyan nagy a zaj! Ott vagy még?
Vagy leugrottál? Ha nem volt csattanás? Neon, ez is sok most. Morfologus csak a süti miatt vitt oda. A linoleum is csak egy öreg lány. Még ha a süti ízlik is. Felejtsd el! De ha szájon csókolnál, örökké a tiéd lehetnék. Hát nem érted? Kell nekem egy csók. Csókolj most rögtön szájon, mert már nem bírom tovább. Vagy Neon megtudja, hogy mi az igazság. Minek? Mert a kedvem tartja így. Amúgy is mi között van hozzá, hogy mit teszek? Tudod, mi vagy te, Neon? Egy ótvaros nagy segg! És ha valami nem tetszik, akkor magad bármikor kitörölheted. De hát te nyilván eddig is ezt tetted. Na? Mehetünk? Lódítani fogsz, megmondtam. Bár a lottószámokat is így látnám. Morfológus volt. Ó, ha én verném le nálad a te vázádat, én is azt mondanám, hogy morfológus volt. A kanalakat a menzáról lopom. Műanyag tálcákról. Szerintem ezért utálnak engem a konyhás nénik. Júj! Azt viszont nem tudják, hogy mi tudjuk, amit nem tudunk, bazd meg! Áruld el mindenképp, ó, bazd meg. Trigonometria. Vajudas? A faszért van semmi. Most lökjem neki a sztáros dumát. Fogalmam sincs, hogy mi a szövege. Nem lett volna jobb, mégiscsak. Rendes jelenetet nem... Punkó. De van itt egy pár kérdés. Morfológus, hogy lehet fehér, hogyha te fehér vagy? Na nem, mintha bárkit érdekelne, de nekem ízlik. Ja, mert te egy tapi. Szerbusz. Érzem, hogy te vagy az unokám, Neon. Látom.
Tékreződik a kibaszott pofád a rohadt sütő ajtóban, bazd meg. Ezt felvettük? Ezt föl! Ez kemény.